Senki se tudja meg, ha tolunk itt egy gyors kört. Vagy ha bukta van, én majd mindent szépen levajázok. Most aztán nagy szarba vagyunk. Jaj, röhögtem is egy jót. Csákány, tudod te azt nagyon jól? Ha ezt túléljük, én nem akarok csóró maradni. Add ide azt a zsidó aranyat! A zsidó aranyádat! Ilyen hülyének nézel! Azt nem tudom, hogy minden zsidó hord egy hamis tasakot is a nyakába, hogy az igazit ne vegyék el. Csokolom, a környékbeli élősködők írtásával foglalkozom. Nem bánja, ha körbenézek a házban? Mert attól tartok, önnél hippik tanyáznak. Bizony, nemrégiben bukkantak fel itt a környéken. A szomszéd Miss Nelsonnál egy egész hippi kolónia kummántott. Nem tetszik nekem ez a hang. Felnézhetek a padlásra? Na igen, kukancsosak ide, asszonyom! Látja? Hippik. Ezeket mi betépett vigyoriknak hívjuk, és jellemzően padlásokra tanyáznak be. A gond az, hogyha lát egy hippit, valószínűleg, hogy még több van, amit nem lát. Merre is van a kert? Ahogy sejtettem, tetszik látni? Egy doboskör van a kertjében. Igen, hát volt egy ügyfelem Jackson megyében, eleinte neki is csak egy dobosköre volt, aztán egy 6 kilométer átmérőjű horda lett belőle. Beengedt pár hippit, és arra eszmél, hogy saját kolóniája lesz. Nos, a padlást könnyen kifüstölhetjük polimeretánnal, a doboskört viszont gázosítani kell. Vissza-vissza vagy kaptok a pofátokba? Az a bajom, hogy minden nap több jön belőletek, és tudni akarom miért. Ezzel én most nem fogok vitatkozni, így jártatok. És itt is fogtok megrohadni, világos? Ismerem a hippiket, utálom is őket, mint a szart. Tudtam, hogy hippi fesztivált terveztek, de mindegy, szedjétek a cuccotokat és takarodó a pincébe. Ó, Jézus, csak ne ti legyetek. Mi volt, megfertőztek? Ettél a bogyóikból? Ettetek a bogyókból? Figyeljetek, ti a barátaim vagytok, de ha átálltatok szó nélkül, kifingatlak titeket is. Magammal is ezt tenném. Maga. Mi csinált? Imádok olyan vécén szarni, amíg nincs ülőke. Csákány, nem ilyen pálya? Minden frankon állatok? Tegnap orvosnál voltam, és úgy tűnik némi pigment elégtelenségben szenvedek. Igazából vörhenykór az orvosi kifejezés. A napsugarak ártanak a bőrömnek, így védenem kell magamat, ha kimegyek. Hallod? Te vagy a legjobb plüss állatom. Tudtátok, mindez igaz? Tegnap levideóztam a lányokat a játszótéren a spéci buci-macis kamerámmal. És a következő képsorokat rögzítettem. De szólok, hogy ezek a képsorok a kiskorúak számára sokkolóak lehetnek. Beszélsz hülyeségeket, a zsidók nem tudnak kosarazni. Kár, éppen halálra szivatlak egy totál alkalmatlan időben. Aha, és tudod miért? Mert a zsidók nem bírnak kosarazni. Pedig jó poén volt. De nézd már, ennek csöcsei nőttek. Egy zsidó delfin. Zsiffin. Csudiba, megmondtam, hogy büntit kapok. Hú, most aztán jaj nekünk. Csudi-mudi, bazd meg mi? Király, benne vagyok. A kakas csípje meg. Ez nem ütés volt, hanem rossz dobás. Húzz el egy lézeresen műtétre. Köszönöm, Mrs. Garrison. Az én előadásom címe Vörhenyesek, akik vöröshajú, világosbőrű és szeplős gyerekek. Gyakran előfordulnak játszótereken, üzletekben és az utcán is. Undorítóak, és sokszor hányigert kapunk tőlük. Ők lennének tehát a vörhenyesek. Dzsuvás! Fúj! A vörhenyesek egy betegséggel születnek, ami nagyon fehér bőrrel, vörös hajjal és szeplőkkel jár. Undorító! Fúj! Ezen betegség neve a vörhenykórság. És azért alakul ki, mert a vörösöknek nincsen lelkük. Vörös kutya, vörös ló, vörös ember, egy se jó. Bazzeg! Tanulságosan beledögölhetsz. Srácok, ne feledjétek, Kyle egy fényrejáró. És a fényrejárók is félig vörhenyesek. Hát ne hibázzatok, mert a vörhenyesek gonoszak. Mondjak még egy pár példát. Júdás. És mit csinált Júdás? Ja, csak megölette Jézus, nem nagy ügy. Figyelj, én csak kimondom, amit mindenki más gondol, hogy a vörhenyesek azok gázosak. Burkolok, nem látszik. Azért hívtam össze ezt a gyűlést, mert bár rólatok nem tudom, de én már kurvára unom, hogy kirekesztenek minket. Lényeg, hogy ezt nem tűrhetjük, és legyünk büszkék önmagunkra. De most már takarodjál! Kéz a kézben együtt élhet, vörös vagy sárga, legyen kék, fekete-fehér, barna és vörös, ne öljük egymást, ez a cél. Na mindenki, gyerünk! Kéz a kézben együtt élhet, Vörös vagy sárga, legyen kék. Ez az, megy ez! Kéz a kézben együtt élhet, vörös vagy sárga, legyen kék. Kéz a kézben együtt élhet, együtt élünk, egyek vagyunk. Kéz a kézben. Mekkora sütyó vagy te, zsíragy? Inkább sütyó, mint halad. Így van, együtt kell élnünk!